Sziasztok srácok, én Dávid vagyok, és az új bunkerről majd fog készülni videó. Na cső! Na sziasztok, én Máté vagyok, és a bunkernak ilyen lett a versenye, de még ezt fejleszteni fogjuk. Itt összeszedtünk egy kis szemetet az erdő szennyezése miatt, ott egy ilyen szar, innen leszettük a kérgeket, meg onnan, és akkor hát itt ez a traktor gumi, ezt találtuk egyszer, és úgy gondoltuk, hogy elhozzuk, mert itt lesz a sütögetőhelyünk. Szóval átadom az Ádámnak a szót. Sziasztok srácok, én most Ádám vagyok, és bemutatom a bunkert. Ott van egy kis ilyen raktárszerűség, és itt van maga a bunker. Hát videón nem jön át, de amúgy nagyon nagy. Igen, és ezt fából meg bambuszokból raktuk össze. Igen, és a tetejére... Ez a japán igen. keszerű fű. És a tetején meg ott van fű, ja. És ide ugye így szoktunk tüzet rakni, látszik is, hát még van egy kis fa, csak kitakarítottuk a szenet, meg minden, és ja, így szoktuk megsütni a májvacukrot, meg ilyenek, jó? Igen, ott van WC is, igen. Ja, az kell. Hát igen, és hát úgy igazából a terület az így ekkora, ez régen ezt ki akartuk alakítani biciklis pályává. És tegnap kaszált amúgy a Máté, igen, ott ezt tegnap meg elkaszálta a Máté nagy traktorral. Fent 312-essel, igen. 120 lóerős is az a traktor. Hát, jól megkopaszította a területet, az biztos. Sziasztok!